2025. október 6-a van, euró-USA dollár, 4 órás grafikonján kereskedési helyzet látható. Előzmények mutatnak itt egy nagy oldalazást ebben a régióban. Utána pedig emelkedett az árfolyam ebben a szakaszban, és onnan indult el egy eső irányzat, ami elég szabályosan, szépen a toppok egyre csökkenő árfolyam mellett alakultak ki, így egy eső trend látszik itt, és jó esélyünk van arra, hogy az árfolyam visszatér majd ebbe a tartományba, itt a két kerekszám közötti tartományba, ami átfedi ezt az előző hosszú oldalazásnak a árfolyamát. Itt a közvetlen környezetében a mostani árfolyamnak itt látszik egy támaszszint. Ez a támaszszint már itt elesett, azaz lefelé megtörte az árfolyam, és most történik éppen az, hogy egy kerek számértéken is átmegy az ár lefelé, és hogyha ez stabilan megtörténik, jól láthatóan ezt is áttöri, akkor lehetőség nyílik arra, hogy lefelé sort kereskedjek, mégpedig a következő kerek számértéket megcélozva célárként. Az árfolyam nagy ütemben halad lefelé, ezért megnyitottam itt a pozíciót, és a stop loss megbízást az aktuális kicsi top fölé helyeztem el, a take profit megbízást pedig ennek az oldalazásnak az aljához, ami egybeesik egy kerek számértékkel. Ez elé helyeztem el egy kicsivel, hogy jó biztonsággal elérhesse az árfolyam ezt. 2 nap telt el a pozíciónyitás óta, még fölkorrigált az árfolyam a kerekszámérték fölé, de nem érte el a stop loss szintet, és utána pedig egyenletesen, lépcsőzetesen haladva elérte az elmúlt órákban a célárat, egész pontosan addig szúrt le az árfolyam, tehát most már lezárult a kereskedés, és ilyen módon 72 pip profit keletkezett.